Sziasztok! Megnézzük, hogy mit van az ikerlángokkal, mit lehet róluk tudni, hol tartanak. Az ikerlángok az én felfogásom szerint csak egy férfi és egy nő lehet, pontosan azért, hogy ők olyan mély energetikai kötelékben kapcsolódnak egymáshoz, miután a fizikai síkon találkoznak, hogy onnantól kezdve folyamatos lesz közöttük az energia áramlás, akkor is, ha nem találkoznak, de onnantól kezdve egyfajta energia kiegyenlítődés megy végbe köztük, és az egész kapcsolódásnak ez a lényege, ezért jön létre, hogy ők mindketten lelkileg meg szeretnének tanulni valamit, az ő lelkük a leszületéskor, és így a leghatékonyabb, úgymond, hogy ketten ugyanazt a munkát csinálják, különböző aspektusokból figyelik meg a dolgokat, és jutnak következtetésekre, és akkor ezeket a másikkal közlik. Ez történik a háttérben, amiről úgy tudatosan nincs tudomásunk, de mégis ez van, és emiatt van ez a nagyon nagy, mély összetartozási érzés, ami köztük van, bármi történik is, ez az összetartozást, ezt érzik, tudják, mindegy, hogy mi van, akkor is tudják. Úgyhogy ők az én szemszögömből, ők az ikerlángok, úgyhogy megnézzük, hogy hol tartanak ezek, akiknek most éppen így látjuk az energiáját majd. Mit lehet róluk tudni? 2 kérnék szépen a férfi részéről, még egyet, és 2 a nő részéről, hogy hol tart a kapcsolatuk. Úgy látom, a férfi részéről nagy felismerések vannak, olyan hirtelen megértések történnek, hogy azok a dolgok, amikről ő korábban beszélt, olyan, mintha azok értelmet nyernének. De ez, nem tudom, biztosan veletek is előfordult már, mert velem is, hogy úgy, amikor úgy ráismerünk, vagy ráébredünk valamire, akkor eszünkbe jut, hogy ja, hát hiszen én erről már korábban beszéltem, de akkor nem is tudtam, hogy miről beszélek. Tehát, hogy úgy, akkor nem jutott el úgy a tudatomig. És akkor valami ilyesmit érzékelek nála, hogy ő is egy ilyen időszakba lépett, amikor úgy eljutnak a szavak a tudatáig, megérti a saját szavait, illetve a másik személy szavait is. Például az ikerláng párjának a mondatait, hogy miről beszélt ő korábban. Na és akkor megkérdezzük, hogy mit lehet tudni itt a váratlan örömről, milyen plusz információt tudhatunk meg róla, és a levélről. Olyan, mintha ezek a felismerések kapcsán rájönne, hogy azok, amire ő most ráébred, az milyen sok szomorúságot is okozhatott a másik személynek, az ő ikerláng párjának, és milyen nagy szeretetre volt szükség, hogy mindezek ellenére mégis elmondja ezeket. És itt a levélre megérkezett az özvegy férfi és az üzenet lapja, ami megint arról szól, hogy miközben ő magával mélyed, az ő belsejében járkál, aközben ő megérti azokat az üzeneteket, megérti azoknak az értelmét, hogy valójában mit is jelentenek azok a mondatok, amik elhangzottak korábban. És a nő részéről pedig azt látjuk, hogy ő egy úton van egy új szakasz felé, életének egy új szakasza felé. De akkor erről megkérdezem, hogy mit tudhatunk meg erről az utazásról. Milyen út ez? Hova? És a gyermekre is kérek.
ez az utazás öl neki is magába. Tehát egy ilyen mélymerülésben van ő is, ami már nála is ilyen sorsszerű. Persze, hát hiszen Ikerlángútról van szó, de ott egy új szakasz, és ebben az új szakaszban ő azt fogja megérteni, hogy a párkapcsolatok, vagy az ő párkapcsolatai, amik voltak korábban, és amiben időnként féltékenységet, vagy félelmet érzett, vagy az ő kis hitűségét, hogy ő nem elég jó esetleg egy párkapcsolatban, vagy ő nem elég, vagy nem jól csinál dolgokat, ezekkel kapcsolatosan születnek meg neki a felismerései, hogy nem erről van szó, hanem egészen másról. Tehát, hogy ő magát kell helyre raknia ahhoz, és nem az a lényeg, hogy abban a párkapcsolatban ő valakinek megfeleljen, hanem, hogy ő megfelel magának, akkor biztos, hogy olyannal fog találkozni, akinek ő is megfelelő lesz, úgy, ahogy van. Jó, akkor megnézzük, hogy mit gondolnak ők egymásról. Hogyan vélekednek ez a pár? Hogyan vélekedik a másik szeméről? És akkor 2 kérnék szépen arról, hogy a férfi hogy gondolkodik az ő női párjáról. 2 kérnék szépen, hogy mit gondol a férfi a női ikerláng párjáról. És a nő mit gondol? Ahogy raktam ki, már a kezemben volt az ajándékkártyája, már akkor, és még nem láttam, akkor már tudtam, hogy ő az Isten ajándéka, ez a kifejezés jött így. És tulajdonképpen ezt jelenti ez a 2 lap, hogy a Jóisten ajándékának tekinti a férfi a nőt minden ízében, minden porcikájában. Úgy gondolja, hogy az ő ikerláng párja az a Jóisten ajándéka számára, de akkor erről mit tudhatunk meg bővebben, miért gondolja ő ezt így? És az ajándékra is kérnék. Amikor ő magába mélyed és elemzi az ő hitrendszerét, az ő környezetét, az ő származási helyét, világát, azt a közeget, ahonnan ő származik, vagy ahonnan ő jön, és mindent beleértve a szülőkkel kapcsolatos mintákat is. Amikor ezen morfondíroz, és mint az előbb láttuk, hogy ő neki ott nagy felismerései vannak, most ért meg szavakat, amiket ő korábban nem értett meg, és ő ezzel hozza összefüggésbe a párját, amikor azt mondja, hogy ő neki őt a Jóisten ajándékként küldte ehhez a felismeréseknek a megtételéhez. És olyan, minthogyha ez a különlét tett, ami most van közöttük, tehát úgy látom, hogy ők nincsenek együtt, nem túl sokat találkozhatnak, ezt mégis úgy éli meg, hogy nagyon reményteli, vagy legalábbis lehet, hogy van kommunikáció köztük időnként, vagy az a kommunikáció, amire ő emlékszik, az mégis reményteli, bizalomteljes kommunikációnak hat. És mindeközben a női fél azt pedig az előbb azt láttuk, hogy egy új szakasz felé tart. És itt egy olyan átváltozást látok, ami az ürességből tart hova is? Mert ugye a halál az egy más kártyával jelentheti a főnixet is, aki ugye hangvaiból újjászületik, és egy csodálatos új madárrá vagy állattá alakul át, és én itt határozottan most ezt érzem, hogy ő itt egy nagy, ilyen jellegű nagy átalakuláson, tehát az ürességből, a semmiből,
a minimumból valami csodaszép dologgá akar átalakulni, és itt megkérdezzük akkor, hogy mit tudhatunk meg a kevés pénzről. Nagyon, nagyon erős energiája van, és nem is tudom, hogy ezt hogyan tudnám megfogalmazni, azért van benne most ez a csend időnként, mert olyan nagyon tehát amit mondtam, a nőnél érzem ezt az energiát, de ugye a férfival kapcsolatos gondolatait kérdeztük, és azzal kapcsolatosan is olyan nagy átalakulást él meg a férfival kapcsolatos gondolataiban. A hűség és az megvan, az megmaradna benne, az továbbra is egy nagyon-nagyon fontos az ő számára. Ugyanakkor bizonytalanság is van benne, hogy indul-e új szakasz, érdemes-e új szakaszt indítani, vagy ezek a belső küzdelmek és harcok mennyire járnak majd sikerrel a férfiban, vagy elbukik, és nem tudja meglépni ezt a nagy átalakulást, amit itt mutatnak a lapok. Viszont és akkor ez azt is jelentheti, hogy akkor nem lesz több találkozás, vagy nem nagyon lesz esély a találkozásra. Másrésztől pedig reménykedik is benne az, hogy tehát ez a bizonytalanság, hogy itt van, hogy azért mégiscsak lehet, hogy itt új szakasz indul, és akkor ezt képes maga mögött hagyni. Tehát miközben ő maga is egy nagy átalakuláson megy keresztül, azt a férfival kapcsolatosan is hasonlót él meg, bár nem tudja, hogy az milyen mély dolgokat érez, vagy él, mert azt is látjuk, hogy ő is ilyenen megy keresztül, tehát valahogyan érzékeli. És ugye az elején elmondtam, még mielőtt alapokat kérdeztem, hogy az én értelmezésem szerint a két ember között akkor is működik ez a kiegyenlítődés és energiaátadás oda-vissza, ha ők nem beszélnek, ha nincs közöttük semmi. És itt a lapok most ezt annyira visszatükrözik, hogy ők érzékelik a másikból mindazt, ami azokban folyik, ami ott történik náluk. Nagyon-nagyon érdekes így látni a lapokat. Egyébként pedig, amit mondtam, azt pedig én így tapasztaltam meg sok embernél is, magamnál is, és onnan tudom ezt, hogy ez szerintem így működik, ezért alakult ki az én véleményem, ezzel lehet vitatkozni, mindenkinek joga van hozzá, de nekem ez a véleményem. Úgyhogy ez a tapasztalatom, és én ezt osztom meg, hogyha valaki hasonlót érez, vagy érzékel, akkor nyugodtan keressen. Ez ügyben tudunk beszélni, és tudok még több mindent erről mondani, hogy ez hogyan van, milyen megnyilvánulásai vannak. Na és most az érzéseikről kérdezzük, hogy ők hogyan éreznek egymás iránt. Tehát kettőt kérnék szépen, hogy mit érez ő a férfi, mit érez ő a női párja iránt. Mit érez a férfi a nő iránt, és a nő mit érez a férfi iránt. Hát a férfi az ő elvonulásai, illetve a magába merülések közepette lehetséges, hogy ő arra jön rá, hogy nagyon jó ez a kommunikáció, hogy van közöttük, vagy akár az is előfordulhat, hogy ő beszélget magában a női párjával, vagy pedig, mint ahogy az elsőnél, itt nagyon erősen ez hangsúlyozódik ki, hogy ő megérti a szavak jelentését, akár azt, amit ő mondott ki korábban, akár az, amit a női fél mondott ki korábban, érti.
hogy miről beszél. Megérti, hogy mi történik most már, olyan, mintha úgy kezdene tisztán látni. Jó, akkor kérlek szépen még plusz információt az özvegy férfiről. Mélységes mély vágyakozás van benne a távolság ellenére, hiszen a lelki kötelék, a kapcsolat az ott van. És az üzenetre is kérlek szépen. A lelki kapcsolat az ott van közöttük, és nem számít az, hogy fizikailag találkoznak-e. Ő ezt éli meg. Egyre kisebb jelentőséget tulajdonít annak, hogy mi az ő gyökere, mi az ő hozott, akár gyermekkorából, a szüleitől, az eddigi mintáinak egyre kisebb jelentősége van az ő életében. A női fél pedig azt érzi, hát ő nagyon reménykedik. Mind a testi kapcsolatban, mind a egyébként mély kapcsolatokban ő nagyon-nagyon bizakodó, hogy ez pozitív irányba halad, de akkor kérnék szépen a reményre. És függetlenül attól, hogy amúgy bizonytalan, hogy a férfiban milyen belső csaták mennek végbe. Bizonytalan abban, hogy milyen akadályokkal is kellene küzdenie, és hogy az sikerül-e neki, sikerre jár-e a saját függőségeit legyőzni, vagy megmaradnak-e ezek a függőségek benne, amik vannak, például alkohol, drog, vagy bármi más, hogy ezek a dolgok, ezek olyan, úgy tűnik nekem, hogy ezek mind nem számítanak. Ő benne akkor is mélységes, mély remény él. És akkor most arra kérlek a szerencsétlenségnél, hogy miben reménykedik ő valójában? Hát abban reménykedik, hogy minden tulajdonképpen jól alakul, függetlenül attól, hogy pillanatnyilag lehet, hogy üresnek tűnik, megvalósíthatatlannak tűnik az ő kapcsolatuk, és hogy ez bizonyos lemondással, szomorúsággal jár, mégis úgy látom, hogy határozottan arról van itt szó, hogy ő nagyon is reményteljes ezzel a kapcsolattal összefüggésben, illetve a jövőjüket illetően nagyon is reményteljes. Jól van, megnézzük akkor azt, hogy mire számíthatunk a közeljövőben, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Ez az ikerláng kapcsolódás hogyan halad tovább az útjukon, hogyan halad tovább az ikerláng kapcsolódás az útjukon. Hogyan halad tovább? Hát a szenvedélyes szerelem felé az biztos. Lehetséges, hogy menet közben néhány hazugság akadályon keresztül kell haladni, vagy függőségi akadályon is meg kell küzdeniük,
De azt úgy látom, hogy beszélgetésnek, találkozásnak is van esélye a következő 1-2 hétben, és az érzelmek elmélyülésének is nagy lehetőséget látok. De a központi kérdés az, hogy ezt a függőséget, ezt sikerül-e legyőzni. És akkor most erre kérek, a hamisságra kérek rá, hogy erről mit tudhatunk, mire számíthatunk. Hoppó. Ez most olyan, mintha isteni időzítéstől függene. Most azt érzékelem ebből, hogy mintha azt mondanák, hogy nem lehet, eljön majd az idő, amikor ez meg fog valósulni, de addig például a férfinak még nagyon sok régi mintáját le kell rakni, régi berögződésétől meg kell szabadulnia, amire ez a isteni időzítés elkövetkezik. És akkor ezt már így külön mondom, hogy az én tapasztalatom az az, hogy amikor a tudatszintünk emelkedik, akkor automatikusan mondunk le ezekről a függőségekről. Én ezt, amikor például a dohányzásról való leszokást évekkel ezelőtt megtettem, akkor én nem is tudtam, hogy ez ezzel van összefüggésben. Most, hogy így visszagondolok, és bizonyos események kapcsán több mindenkinél így elemzek, és visszanézek eseményeket, akkor látom, hogy ez bizony azzal van összefüggésben, hogy amikor az embernek a tudatszintje emelkedik, a rezgés szintje, az energia szintje, a tisztulási folyamatában, tehát amiért például ez a ikerláng kapcsolódás létrejön, elér egy meghatározott szintet, akkor onnantól kezdve például ösztönösen nem kívánja a húst. Legalábbis nem olyan mértékben, mint korábban. Nem azt mondom, hogy vegetáriánus lesz, hanem egyszerűen csak nem kell neki. És ezt nagyon sokan mondták már, akik ilyenben vannak, hogy azt vették észre, hogy nem. Hogyha nem erőltetik rá, akkor ő nem azt választja. Ez is egy jellemző tulajdonság, és ugyanilyen módon történik meg például a függőségektől való megszakadás, vagy leszakadás. Ez az isteni időzítésnek egyik általán felfedezett jele, hogy amikor így a tudatszintünk emelkedik, akkor közeleg ez az időzített pillanat, amikor összeállnak azok a égi energiák, amik segítenek ebben, hogy akkor egyszerűen csak nem kéri. De láttam ilyet már alkohol függőségtől, leszokást például, nem csak a dohányzást, hanem az alkoholt is láttam, hogy valaki, mikor emelkedik a tudatszintje, egyszerűen csak azt mondta, hogy jó, hát akkor én most eldöntöttem, és onnantól kezdve nincs is neki, nem is okoz problémát, hogy ő például ne igyon. Tehát nem az, hogy vágyik, hogy igyak. Elmegy, és azt mondja, hogy figyelj, mindig én vezetek, és kész. És akkor, tehát, hogy ezt több esetben láttam, hogy ilyet megtörténik, de ehhez mindenkor az kellett, amit itt mutatnak a lapok, hogy neki a régi mintáitól meg kell szabadulnia. És olyan, mintha ezen menne most éppen keresztül. Tehát, hogy ez a tudat emelkedési, szintemelkedés, rezgésemelkedés, nem tudom, hogy máshogy mondjam, de ilyen emelkedési folyamaton menne keresztül, és erre lehet számítani. És akkor még rákérdeznék itt erre a látogatásra, hogy tényleg lesz látogatás? Tényleg lesz találkozás? Mert ez szerintem sok mindenkit érinthet, vagy érdekelhet. Újra felerősödik a vágy. Ez a nagyon erős, kitartó vágyakozás újult erővel megjelenik. Ebből még mindig nem mondom azt, hogy igen, határozottan, és akkor
levélre is kérnék szépen, hát ha kapunk valamilyen határozott választ. Hát nem, megint csak nem arra válaszoltak, hogy alapok, amit kérdeztem, tehát nem lehet azt mondani, még mindig nem tudom határozottan kijelenteni, hogy biztosan lesz azért következő 1-2 hétben találkozás. Minden esetre ez az isteni időzítés felé haladnak a dolgok mindenképpen, tehát az is, hogy erősödik a vágy, az újrakezdés, új kezdetnek a vágya. Az is látszik, hogy a női félben a kapcsolatokkal összefüggésben meglévő félelemérzetek, a birtoklási vágy az jelentősen csökkenhet, mert és a birtoklási vágy az abban nyilvánul meg itt ebben az esetben, hogy próbál foggal körömmel ragaszkodni hozzá, ha nem azt mondja, hogy akkor, hát ha lesz, akkor lesz, ha nem, akkor nem, mert én már így is nyertes vagyok, hiszen már emelkedik a tudatszintem, ugye az első kérdésnél láttuk, meg a másodiknál, tehát, hogy ő valahogy ezt az állapotot éli meg. Na még akkor rákérdezek itt a szerencsétlenségre, hát ha megtudunk valamit. Nem. A múltbeli sérelmeknek az elengedésére lehet lehetőség, vagy lesz lehetőség, azoknak a fájdalmaknak a kibeszélésére, akár elengedés technikákkal, akár bármilyen más konzultációval, vagy bármilyen más imádsággal, feloldozással, és akkor itt nagyon hangsúlyozom, hogy a megbocsátás és a bocsánatkérés imádsága az nagyon-nagyon fontos, hogy tiszta szívből bárkinek, mindenkinek, aki valaha is az életetekbe jött, akkor annak lehet így imádságban megbocsátani és kérni a Jóistentől is, meg tőlük is a bocsánatot. Csak így imádságban nem kell nekik úgy vagy megmondani, hogy most akkor én ezt csináltam, mert nem tudnának vele mit kezdeni. Elégséges, hogyha így kéritek ezt a bocsánatot, és ez nagyon is hatásos tud lenni, és sokszor, tehát nem egyszer, nem kétszer, hanem sokszor, és ez ugyancsak emeli a rezgés szintet, ugyancsak növeli a tudatszintet is, úgyhogy hozzájárul ahhoz, hogy minél előbb megtörténjen az az isteni időzítés, amire mindenki vágyik. Ha az elhangzottakban találtatok olyat, ami veletek rezonált, és szeretnétek megtudni, hogy erről még esetleg még többet, vagy bármi mást, akkor nagyon szívesen megosztom veletek mindazt a tudást, amit így menet közben én is összeszedtem. És a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm, ha megírjátok, hogy mit gondoltok. Azt is, hogyha nem értetek egyet, én elolvasom, nem biztos, hogy fogom kommentálni, mert mindenkinek magának a joga eldönteni, hogy ő mit hisz bizonyos dolgokról. Én ezt hiszem, ezt tapasztalom, ennek látom alátámasztottságát, mert én mellett én egy nagyon logikai alapon működő ember is vagyok, tehát mindent szeretek logikai módon is meg alátámasztani, tehát a pszichológiai oldaláról is, és innen is. Nem azért, mert hitetlen vagyok, hanem mert így tudok határozottan kijelenteni azt, hogy én ezt képviselem. Az én nézeteimhez ez így egyben van, és így tudom ezt mondani. Úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek, hogyha ezt megnézitek, és a lájkot és a feliratkozást is. Úgyhogy meg azt is, hogy most elnézitek nekem, hogy ilyen háttérrel történt, a következő már biztosan cserélem, jó? Mindenkinek minden jót kívánok, sok locsolót,
Sziasztok!